külföldön tanuló magyar diákok elmondták, hogy milyen nehézségekkel és dilemmákkal néznek szembe a tanulmányaik során. Mi pedig megkértünk néhány mentálhigiénés szakembert, hogy a diákokkal közösen keressenek ezekre megoldást. Orjolt Károly vagyok, művészetterapeuta, csoportanalitikus, csoportokkal dolgozom leginkább. Én Stubnya Noémi vagyok, én is kint tanultam külföldön, Angliában. Jelenleg pszichológusként, szexuálpszichológusként dolgozom, van egy magánrendelőm, illetve a Semmelweis Egyetemen csinálom a doktori képzésemet. Major Adrián vagyok, pszichiáter, pszichoterapeuta, magánrendelőben, illetve az egyetemen dolgozom, 70%-ban evészavarral és 20-30%-ban szorongásos, depressziós betegekkel. Bence, Koppenhága, Dánia. Néha nagyon nehéz a családomtól távol élni, mivel így sokszor magamra vagyok utalva a mindennapi dolgokban, mint például főzés, papírmunka, bevásárlás. Van, hogy emiatt irigykedem az otthoni barátaimra, hiszen ők bármikor hazaugorhatnak, hogyha mondjuk betegek, vagy szívesen beszélnének valamiről élőben a szüleikkel. Bár élvezem a külföldi tanulást, ezért telefonon kommunikálni nem ugyanolyan. Ezek a kis dolgok néha nehezebbé teszik a mindennapokat. Én hazaköltöztem, és nekem ugyanez volt a problémám, és most ugye fél órára lakok a családomtól, és azért szeretem, hogy ott vannak a közelben, és azért ez biztonságot ad. De ez egy olyan kérdés, hogy az ember meg ilyen fiatal felnőttként szerintem lehet külön a családjától, és nem kell ezt jó átélni egyszer, hogy teljesen független vagy, és néha jó is az, hogy nem tudsz hazamenni, és egyedül kell ezt így megcsinálnod, vagy a mindennapjaidat. Szerintem nagyon fontos ez az önállósodás, hogy magamnak mosok, magamnak főzök, és ez lehet, hogy az elején nehéz, de valahogy mindig el kell jutni erre a pontra. Én megvédeném egy picit ezt a fiút, hogy hogy nehéz. Hát, hogyha nem főzött eddig, akkor az miért lenne könnyű? Ha eddig nem vásárolt be, akkor az miért lenne könnyű? És szerintem adjuk meg azt, hogy ez nehéz. És akkor az a kérdés szerintem, hogy ki a networkje. Hogy lehet együtt főzni. Lehet megkérdezni receptről. Tudom én az egyetemista haveromat, hogy figyelj, mik a dán kaják? Mik azok, amik ilyen spéci dán kaják? Hogy csinálják, nem tudom én, a halat? És akkor már is van, tehát azt gondolom, hogy a nehézségből úgy lehet előny, hogy én ezt megosztom. És azt mondtam, ezzel én egyedül nem boldogulok. Akkor segítséget kérek. Vagy megkérdezem nem tudom én, az anyámat, vagy az apámat, vagy a nagymamát, hogy figyelj, nem tudom én, mi kell a paprikás krumplihoz. Nekem itt ez a hálózat kérdés, ez ott jött be nagyon, hogy én szerintem, amikor először voltam nagyon beteg külföldön, ott jöttem rá, hogy úristen, nincs itt anyukám, nincs itt, nem úgy kapom meg a húslevest másnap reggel, ahogy én ahhoz hozzászoktam, nem jön be puszit adni, nem jön be megsimogatni a fejemet, és akkor viszont körbenéztem, és rájöttem, hogy ő nem jön be megpuszilgatni a fejemet, viszont a barátnőim átjönnek boltba, beugranak gyógyszert venni, és hogy kicsit rájöttem, hogy ez akkor most már máshogy néz ki ez a hálózat. Vagy ezt kommunikáltad? Észrevettem. Vagy hogy az volt, hogy... De hogy volt, hogy ők jelentkeztek? Az volt, hogy így nagyon beteg lettem, és nagyon-nagyon lázas voltam, és haza kellett mennem, és nagyon szomorú voltam, hogy most nincs itt anya. És aztán megírtam egy ilyen group chatbe, hogy beteg vagyok, nem tudok menni, és akkor mondták a barátom, hogy hát jó, akkor mielőtt, mert programot szerveztek, akkor mielőtt megyünk, azelőtt vegyünk neked gyógyszert, meg hozunk kaját, meg ilyenek, és akkor mire átjöttek, már úgy voltam vele, hogy wow, ez azért nem... Kicsit átalakulnak a dolgok, de hogy tartanak emberek attól még, hogy nem anyukám tart. Én szerintem nagyon fontos és érdekes az, amit mondasz, mert fölhoz egy nagyon fontos dolgot, és ez pedig a bizalom. Tehát, hogyha az a tippem, hogyha külföldön vagyok, és szorongok, és félek, hogy úristen, mit fog történni velem, hogy túlélem ezt a betegséget, akkor beszűkülök. És elveszítem a bizalmamat. És ezért nagyon fontos az, hogy ez egy nagyon fontos kérdés, hogy tudok-e bízni. És ez a bizalom, ez fejleszthető. Hogy tudok-e nyitott lenni akkor, amikor körülbelül minden oké. Például, hogyha valami jó dolog történik, az is megosztható. Tehát, hogy itt hallgatom azt, hogy milyen sok nehézség van, de közben nagyon sok jó dolog is történik. Tehát, hogy például azt nem tudom, hogy te hogyan reagáltál, kivel osztottad meg, amikor segítettek a barátnőid. Hogy ez egy nagyon-nagyon klassz dolog, és hogy így hallgatom, ez szívet melengető. Hát én könnyen osztom meg ezeket a dolgokat igazából. Nem mindenki van így. És ez szerintem tanítható.
Klára, München, nagyon sok időt pazarlok Insta vagy YouTube sortokra, közben tudom, hogy már nagyon el kéne kezdenem csinálni a dolgaimat, de mégsem vagyok rá képes. Ráadásul ez egy ördögi kör, mert minél tovább görgetem a social médiát, annál kevesebb időm van tanulni, amitől aztán jobban szorongok, ezért még többet görgetek, hogy eltereljem a figyelmem. Ez a generációnk óriási problémája szerintem. Szerintem nagyjából ez a válasz rá, tehát az angolul ez a procrastination szó tökéletesen leírja azt, hogy itt mi történik, meg kéne csinálnom egy teendőt, de nem tudom, utána azon szorongok, hogy nem tudtam megcsinálni. Ez tényleg egy generációs probléma, de mondhatnám azt, hogy ez egyel előttünk lévő, vagy előttetek lévő generációban is megjelenik, és talán még ott is. Tehát, hogy ezek annyira mindennapos problémák, hogy erre csak azt tudom mondani, mint a raktapaszt, hogy le kell tépni a raktapaszt, el kell kezdeni csinálni a feladatokat, mert nem fog elmúlni. Úgyhogy erre nincsen jó szakmai válasz, erre csak egy ilyen általános válasz van a részemről, hogy muszáj elkezdeni. Én ilyenkor kikapcsolom a telefonomat, és átrakom egy másik szobába, amikor tényleg semmi nem működik, akkor ez az egyetlen megoldás. Én egyébként a klienseimnek ezt szoktam javasolni, hogy amikor ilyen kognitív viselkedésterápiát csinálunk, hogy social media letörölni, és kész. Tehát, hogy ez drasztikus, de ez van. Ez az egyetlen, amit ilyenkor javaslok. Krisztina írja Párizsból. Imádom a várost, és az egyetem is szuper, de egyszerűen nem bírom a tempót. Mindenki körülöttem, mintha legalább 3 dolgot csinálna egyszerre. Tanul, dolgozik, gyakornokoskodik, és persze minden hétvégén más európai városba utazik, amit gondosan dokumentál Instán. Én meg örülök, ha a kötelezőket teljesítem, és néha úgy érzem, egyedül én nem használom ki eléggé ezt a fantasztikus lehetőséget. Bűntudatom van, ha csak otthon maradok pihenni egy este, ahelyett, hogy élményeket gyűjtenék. Feel you. Szerintem, amikor túl sokat vagyunk Instagramon, vagy ilyen szociális hálókon, akkor pont ez az érzésünk támad, de pontosan azt kell, vagy én nekem is azt próbálom így a fejemben tartani, hogy igazából ezek kiragadott pillanatok. Szóval, hogy az életünk nem mindig, és másoknak sem valószínűleg mindig csak pörgés, hanem vannak ugyanúgy rossz pillanatok, és hogy a Instagram az nem reprezentatív ebből a szempontból, szóval egy kicsit ilyen nem valós. Szerintem nagyon sokszor, tehát mindig ott lesz az az érzés, hogy kimaradunk valamiből, és szerintem nem az a megoldás, hogy akkor megpróbáljunk minél több helyen ott lenni, és minél több dolgot csinálni, hanem csak elfogadni ezt a kellemetlen érzést, hogy mindig lehetne mást is csinálni, és többet csinálni. És tényleg csak így ott lenni, ahol vagy, és annak örülni, hogy kisütött a nap, és nem tudom, ott vannak a felhők, és szépek a fák, és néha csak így ott lenni, ahol vagy. Nekem erre van egy nagyon jó példám a praxisom, vagy volt egy nagyon hasonló kliensem, vagy páciensem, és én annyit kértem tőle, hogy próbáljon meg úgy élni, mint az az ember, akit ő néz a social médián, hogy mindent dokumentál, mindenről nagyon jól megszerkesztett képeket csinál, nem kell feltöltenie, csak legyen ott a telefonján a 40 kép naponta. És akkor egy hét után jött vissza, vagy 2 hét után, hogy egyébként nagyon sok izgalmas dolog történik vele. Tehát, hogy az egyszerű salátáját is lefotózta, meg a műzliét is lefotózta, meg az elrontott kávéját is, és akkor jött rá, hogy semmivel nem különb, vagy izgalmasabb a másik ember élete, csak máshogy mutatja meg. És én egyébként ezt azóta sokszor szoktam alkalmazni. Szerintem ez jó megoldás. Szóval, Márton írja Rotterdamból. A szüleim mindenüket beleadták, hogy kijöhessek tanulni, és ezt gyakran finoman éreztetik is velem. Tudom, hogy sokat várnak tőlem. Most viszont buktam egy fontos vizsgát, és lehet, hogy csúsznom kell egy fél évet, ami további költségeket jelentene. Képtelen vagyok ezt nekik elmondani. Amikor beszélünk telefonon, mindig csak a jó dolgokról mesélek, úgy érzem, cserben hagytam őket, és egyre jobban elszigetelődök a problémámmal. Ti hogy látjátok? Hát szegény Márton. Egyetemen szerintem teljesen oké, hogyha valaki bukik. Szerintem nehéz, mert gimnáziumból gyakran kijövünk olyan elvárásokkal, hogy én kitűnő tanuló voltam, alig tanultam, nekem ez tök egyszerűen megy, és aztán elkezdünk megbukni tárgyakat, és szerintem ez az egyetemi experience-nek a része, hogy néha nem sikerülnek a dolgok. Azon viszont ez egy nagyon speciális szituáció, hogyha ezt nem tudod elmondani a szüleidnek, mert adott esetben ezt nem látják. Szerintem ez mindenképpen nagyon nehéz. Amit szerintem mindenképpen tennie kéne, hogy elmondja a szüleinek. Én legalábbis tudom tapasztalatban, hogy nagyon közel állok a szüleimhez, szóval én általában ilyen dolgokat meg szoktam velük osztani, még hogyha nagyon nehéz is. Viszont
azt gondolom, hogy akkor nem ér vissza a bizalmukkal, hogyha ezt elmondja nekik. Mert pontosan egy szülő szerintem ezt várja el, hogy akkor, hogyha a gyereke megbukott, akkor legyen azért úgymond őszinte. Én tapasztalatom, előbb-utóbb úgyis ki fog derülni. De olyan, mint hogyha egy ilyen potenciális bajtól, hogy csalódást okoz Márton, óvni akarná a szüleit. És ezt nem tudjuk, hogy a szülők, vagy édesanyja megtakarításairól volt szó, tehát hogy ez hatalmas ár. Tehát én nagyon-nagyon megértem Mártont, hogy azért ahhoz kell egy bátorság, hogy ezt fel tudja vállalni, és el tudja mondani a szülőknek, hogy ez van. Tehát egyrészt én ezt megértem Mártonban, és nagyon is szimpatizálok vele, mert hogy Márton egy picit eszköze annak, hogy végrehajtsa és megvalósítsa azokat az álmokat, amiket a szülők adnak neki. És ez az én praxisomban nagyon gyakori. Tehát, hogy ezt jó, hogyha elmondja egy barátnak, vagy valakinek, hogy mi is pontosan a helyzet, hogy legyen valaki, akinek ki tudja önteni a szívét, hogy figyelj, nem merem, képzeld el elmondani azt, hogy megbuktam, mert annyira ciki, és akkor lehet, hogy tud adni egy támpontot, vagy egy támaszt ez a barát, mert hogy olyan, mintha a szülők lennének egyfajta támaszok, de közben meg egy ítélkezők is. És ez nagyon be tudja szűkíteni ez a bűntudat. Ez a bűntudat ez egyenesen megbetegít. Én azt gondolom, hogy ez nagyon-nagyon komoly dolog, és én ezt nagyon tipikusnak látom, és nagyon sokszor nem beszélnek a szülők és a gyerekek. Tehát nagyon sokszor lehet, hogy Márton rosszul látja, és lehet, hogy Mártonnak ezt a helyzetét meg fogják érteni a szülők, és lehet, hogy azáltal, hogy megértik, még jobban is fog tanulni utána. Én még azt szeretném mondani Mártonnak, hogy szerintem mindenki megengedheti magának, hogy néha hibázzon, és mindenki ember, és mindenki fog hibázni, úgyhogy szerintem ezért ne ostorozza magát, hogy ezt elrontotta. Orsolya Berlinből. Van itt egy magyar lány a társaságunkban, akivel együtt kezdtük az egyetemet. Az elején nagyon jóban voltunk, de az utóbbi időben elviselhetetlenül negatív lett. Folyton panaszkodik mindenre, a németekre, az egyetemre, a lakhatásra, az otthoni politikára. Próbáltam neki segíteni, más perspektívát mutatni, de mintha nem is hallaná. Egyre nehezebb vele, mert lehúz a saját problémáival, de közben sajnálom is, és nem akarom magára hagyni, hiszen tudom, milyen nehéz egyedül egy idegen országban. Hát talán ezzel kapcsolatban annyit, hogy szerintem sokunkban benne van az, hogy azért másoknak is segítünk, főleg, hogyha átéltünk ilyenfajta élményeket, az, hogy ugye kimegyünk külföldre, egyedül vagyunk, stb., meg az, hogy úgy kisegítjük egymást, viszont azt is észre kell venni, hogy nekünk is megvannak a saját problémáink, szóval nem foglalkozhatunk mindig másoknak a problémájával. Szóval, hogy azt gondolom, hogy egy kicsit önzőnek kell lennünk, és azért, ha már mindent megpróbáltunk, akkor azt is be kell ismerni, vagy be kell látnunk, hogy vannak olyan esetek, amikor nem tudunk segíteni, vagy neki másfajta segítségre van szüksége, és nem a mi dolgunk az, hogy most lehet, hogy ez egy kicsit ilyen bunkon jött le, de azt gondolom, hogy néha vannak olyan helyzetek, amikor nem a mi dolgunk. Szerintem nagyon fontos önzőnek lenni ilyen szempontból. Szerintem nagyon fontos, hogy az ember az saját energiáját és idejét olyan embereknek tudja adni, akik megfelelően adnak neki vissza. És most ebből a kommentből azt éreztem, hogy ez az ember egy elképesztően pozitív, próbál lenni a rossz dolgok ellenére is, és az, hogy ezt folyamatosan próbálja kiadni és semmit visszakapni, az szerintem lehet, hogy itt ez nem egy gyümölcsöző barátság, ami történik. Úgy hangzik, mint egy energiavámpír. Igen. És szerintem mindenkinek szembe jön életébe pár energiavámpír, aki csomószor a legjobb barátnőd akár, vagy a szüleid is lehetnek ilyenek, akik csak szimplán nem építettél fel megfelelő határokat, és emiatt azt gondolod, hogy segítened kell, de van, hogy tényleg nem feltétlenül kell. De azért meg kell próbálni, amit mondtál, hogy azért meg lehet próbálni segíteni, csak van olyan, amikor már így te nem tudsz. És nem szabad, nekem két dolog jut eszembe erről. Az egyik az, hogy igen, a külföldi lét az kiélezi, fölnagyítja ezeket a dolgokat, mert hogyha ez itthon történik, akkor sokkal könnyebben mond nemet, vagy
nem tölt időt a barátnőjével, de hogy ott egymásra vannak szorulva, vagy úgy gondolja, hogy tartsunk össze, és kötelességem segíteni. Tehát, hogy igen, erről szól, ez egy önismereti utazás is a külföldi lét, mert hogy felerősítve történnek meg ezek a dolgok. A másik, hogy én olyan boldog lennék, hogyha ebben az országban az általános meg a középiskolában tanítanának egy kis pszichológiát, mert amiről ti beszéltek, az ösztönösen nagyon jó, de ez nem önzőség, amiről ti beszéltek, ez én határok. Tehát, hogy ez egy én határ kérdés, hogy hol van az a határ, amikor meghúzom a határt, és azt mondom, hogy nem tudok többet segíteni. És hogy ehhez abszolút jogotok van. Ti meg ráéreztetek, csak úgy hívjátok, hogy önzőség. De ez nem önzőség, abszolút nem önzőség. Anonim beküldő Írországból. Néha nagyon megterhelő, hogy amikor hazamegyek, szinte mintha egy másik ember lennék. Otthon persze mindenki régről ismer, míg a külföldi ismerőseim egy egészen másik arcomat ismerhették meg egyetem alatt. Így néha már azt érzem, senki sem ismer igazán, hiszen mindenki csak az egyik felemet látja. Nem tudom, ezt a fajta kettőségérzést hogyan lehetne enyhíteni. Szerintem mindenki így érzi magát, nem? Vagy hogy én már, amikor nyelvet váltok, én 3 nyelven élem az életemet, én egy másik embernek érzem magam. Magyarul sokkal viccesebb vagyok, németül egy kicsit komolyabb, angolul meg valahogy mindig úgy érzem magam, mintha egy ilyen social médián csinálnék éppen valamit. De szerintem itt az a fontos, hogy te tudd, hogy te ki vagy, és ez nagyon jó, meg az értékrendedet ne változtasd meg. Én azt érzem, hogy ez igaz, hogy ami kint új részeket ismertem meg saját magamból, de szerintem ezeket haza is hoztam, és azt érzem, hogy ezt be kell mutatni kicsit így az itthoniaknak, hogy most már egy kicsit más vagyok, és örülnék, hogyha így nyitott lennél, és megismernél, és nem mindig a régi becenemen hívnál, és mindig úgy kezelném, mint hogyha nem telt volna el azóta sok-sok idő és sok változás. Tehát, hogy az a nehéz, hogy van, aki nem, tehát, hogy egyszerűen rugalmatlan, és bármit megteszel, ugyanúgy fog látni, mint régen. Hát nem tudom, nekem így, hogy amikor változtatok nyelvet, akkor nem érzem, hogy más ember leszek, de ez lehet, hogy csak én vagyok. De különben számomra azért egy óriási felszabadulást jelentett, amikor kimentem, szóval számomra ez inkább... Mi alól szabadultál fel? Az alól, hogy én úgy gondoltam, hogy egy kicsit be voltam szűkülve, amikor itthon voltam, és amikor kimentem, akkor azt úgy éreztem, hogy olyan emberekkel vagyok, akik hasonlóan gondolkoznak, mint én, és tényleg olyan emberekkel, akik értékelik azt, hogy minden, ami vagyok. És ez egy nagyon felszabadító érzés volt, és tényleg úgy érzem, hogy igazán külföldön teljesedtem ki. Tehát azt gondolom, hogy itt egy érték különbözet van. Tehát ő úgy érzi anonim, hogy ami az egyik országban érték, az a másik országban nem megengedett. És azt gondolom, hogy itt is bátorság kell, és egyfajta, nem tudom én, svung ahhoz, hogy ez megtörténhessen, és hát szerintem, hogy hát ez nem történik meg, akkor nem muszáj. Tehát egyrészt azt gondolom, hogy anonimnak el kell fogadni, hogy nagyon sokfélék vagyunk, nem egy identitásunk van, hanem elfogadni, hogy vagyunk 5-6 féle szerepben. Laura, Berlin, Németország. Nagyon küzdök a tanulással, főleg mivel nem beszélek olyan jól angolul. A hétköznapokban pedig problémát okoz, hogy nem tudok németül. Így, hogy sem az angol, sem a német nem megy annyira, magabiztosan, barátkozni is nehéz. Végső soron már abban sem vagyok biztos, hogy megérte kijönnöm egyetemre. Viszont hazamenni nem szeretnék, mivel akkor úgy érzem, hogy kudarcot vallottam. Nekem volt barátném, aki az első év után hazaköltözött, és akkor ő is így próbálta, ő is kudarcként fogta fel, és mi próbáltuk neki megmondani, hogy kudarc az lett volna, hogyha nem próbálod meg. És most arra meg az, hogy visszaköltözött, egy csomó új lehetőséget kapott, és így visszagondolva már teljesen boldog, hogy ezt a döntést meghozta. Szerintem előjön ez a fiatalokban, hogy ha nem állok ki a döntésem mellett, akkor ez már kudarc, és ez egy nagyon fals gondolat. Tehát, hogy ha valaki nem érzi kint jól magát, akkor nem kudarc haza költözni. Az, hogyha valaki nem tudja olyan jól a nyelvet, az sem kudarc, hiszen nem lehet versenyezni a kint élőkkel. Tehát itt az önismeret szerintem az, ami nagyon fontos, és van egy határ, aminél már szerintem be lehet vonni a szakembert. Ez nem egy ilyen hosszú terápiás folyamat, tehát hogy tényleg ez pár hét, pár hónap, amíg segítséget nyújt egy megfelelő pszichológus. Egyébként ilyenek vannak az egyetemen is, tudom, hogy nagyon túlterheltek, meg telítettek, de itt szerintem érdemes bevonni azt, hogy vajon ez az én utam, és hogyha nem, akkor váltani kell.
Névtelen Spanyolországból. Egyik oldalról látom, hogy a kartársaim már házasok és gyerekeket vállalnak. A másik oldalon egy barátnőm évek óta külföldön dolgozik, céget alapít és luxus életet él. A harmadik barátnőm életében nem lépett még ki a városunkból, és így tovább. Annyiféle életút van, és ilyenkor még nem tudjuk eldönteni, melyik a helyes. Miközben folyamatosan másokhoz hasonlítjuk magunkat. De nem volt kérdés, de... Engem ez ugyanúgy megijeszt ez a gondolat, hogy sok életút van, és sokféleképpen lehetne élni. És az is az emberben benne van, hogy mindegyiket ki akarja próbálni, és szerintem a mai generációnak az van egy ilyen problémája, hogy azt hiszi, hogy áldozat nélkül lehet mindent megtenni egyszerre, és szerintem ez nem igaz. És szerintem nem lehet egyszerre fiatal anyukának lenni, és nagy karriert véghez vinni, és emellett meg még beutazni az egész világot, és emellett meg nagyon mély kapcsolatot kialakítani a szülővárosodban, meg a családoddal tökéletesen fenntartani a kapcsolatot. Szóval szerintem igenis választani kell, de az nem azt jelenti, hogy nem lehet váltani. Tehát, hogy meggondolhatja magát az ember, de ez áldozatokkal jár, és tényleg dönteni kell, és ez nehéz. Meg talán a választás sem 100%-os, hogy választatom 70%-ban azt, hogy karrieremnek élek, és 30-ban azt, hogy élvezem az életet, és mondjuk kicsit kicsapongok. Én szinte alig tudok ehhez hozzátenni valamit. Ez olyan jó, hogy a ti generációtok így gondolkodik, meg a kérdésből nem is lehetett olyat kihallani, hogy például a szüleim ezt vagy azt várják el tőlem, hanem hogy sok választás van előtte. És ahogy mondtátok, ki kell próbálni, ha ez nem az ő útja, akkor váltani kell. Szóval szerintem igazából ez a kérdés a szabadság nehézségét tükrözi, a választás szabadságának a nehézségét, ami jó, amivel jó együtt élni. Még azt tenném hozzá, vagy egy ilyen komment így a saját életemből, hogy én így egyetem alatt így tudtam, hogy nem ez lesz az, amit én így ez az én életutam, de valahogy soha nem estem kétségbe, mert így valahol biztos voltam benne, hogy én meg tudom csinálni azt, hogy oda jutok, ahol így nekem, ahova el kell jutnom. Szóval hiába váltottam, úgy voltam vele, hogy inkább váltok, és eljutok oda, ahova kell. Szóval ez nem egy bukás váltani szerintem. Júlcsi, te is ugye más tanultál, és most valami egészen más elkezdtél. Igen. Elmondani, hogy egyébként mit kezdtél el most tanulni, és hogy miért vagyok el, hogy ez? Hát ugye bölcsész szakon végeztem, akkor még az volt a fejemben, hogy én lehet, hogy egy ilyen kutató ember leszek, aki majd a könyvtárban ül egész nap, és aztán meg rájöttem, hogy fixen nem. És rájöttem, hogy én emberekkel szeretnék lenni, meg dolgozni, és szép lassan arra is rájöttem, hogy projekttípusú munkát szeretnék csinálni. Meg még egy dolog, ami kiderült nekem, az az, hogy gyerekkoromban én nagyon sokat rajzoltam, és ebben nem kaptam támogatást. És tök furcsa, hogy amikor már így hazaköltöztem, és már így túl voltam azon, hogy túl voltam az egyetemen, akkor elkezdtem újra rajzolni, és rájöttem, hogy ez okoz nekem flow élményt, és nagyon későnek éreztem, hogy már elvégeztem az egyetemet, és én most jöttem rá, hogy tulajdonképpen ezzel szeretnék foglalkozni formatervvel, tehát hogy, mert ez terv is, meg rajzolás is, de közben meg kutatást is igényel, és ez nekem nagyon tetszik, hogy ilyen sokszínű. De nagyon hosszú volt ideig az út, de azt gondolom, hogy minden, ami eddig történt, az valahogy hozzájárult, és nem elvett belőle, és nem vagyok elkésve. Szülők szerepét szeretném itt kihangsúlyozni, hogy szerintem azok a szülők támogatják jól a fiatal felnövő gyermekeiket, akik hagyják, hogy meghozzák akár a korrekciós döntésüket is. Tehát szerintem nagyon nehéz 17 évesen eldönteni, hogy mit tanuljon az ember, és én sok olyan sorsot látok, ahol 20-21 éves korban kiderül, hogy nagyon nem ezt akarja tanulni, és hihetetlenül nagy segítség, ha ilyenkor a szülő támogatóan áll ehhez, és hagyja ezt a korrekciót végrehajtani, mert azt gondolom, ilyenkor már más alapon születik meg a döntés. Köszönjük, hogy megnézted ezt a videót, nézd meg a sorozat többi részét is, és az útmutatónkat pedig a leírásban találod.